Eddig nem vettem fel semmit. Mert bolond voltam, elfelejtettem beindítani. Mia? Teta? Kedvenc dongod. De figyellek ám. Hol a cikcak, Mia? Hol a cikcak? Ott a cikcak! Mutasd meg nekem a cikcakot! Ott a cikcak! Ott meg a nagyi. Mutasd be nekem a cikcak. Cikcak? Hol a cikcak? Mia? Mia? Muti a cikcakot. A cikcakot mutasd meg.